2014-ben az országos bajnokság 6. helyezettje Márci Flóra, Kádó Lovasport Egyesület színeiben Impérió nevű lovával. Az edző Kirchner Szilvia. A bajnokság 5. helyezettje Jován Lilian, a Varga Ménes Gyermeklovasport Egyesület lovasa Mendivel, az edző Varga Zoltán. A bajnokság 4. helyezettje Lőrinc Emma, a Varga Ménes Gyermeklovasport Egyesület lovasa Lady Nobel nevű pónián, az edző Varga Zoltán. A 2014 országos bajnokságán a díjugrató versenyszámok előkészítő versenyszámában a dobogó 3. fokára szólítom Kis Krisztinát, a Prímlovas Lotus nevű lován versenyzett az edző Pap Alexandra. Fogad szeretettel a serleget, a bajnoki szalagot, a hozzáajándékcsomagot és a külön díjat. A dobogó 2. fokára szólítom Balázsi Júliát, a Korasz lovasszakosztály Ráckederánosi Lovasport Egyesületének lovasát, Korasz Lány Lord Hundíző nevű lován. Az edző Vencel Tímea. Hölgyeim és uraim, kedves gyerekek, a Gyermek és Kori Lovasok Országos Szövetségének díjugratás előkészítő versenyszámában a 2014 országos bajnoka nem más, Rüzsics Alexandra Dóra, az Alföld Dömsöri Lovasklub lovasa, aki csillaggal versenyzett ma. Az edző Csere Ágnes. Fogad szeretettel a bajnoki serleget, a szalagot, a horzá ajándékcsomagot, a Vitaford ZRT jó voltából felajánlott külön díjat, a többi külön díjat is. Magasra a serleget, és szóljon a tapsabajnokot. Lehet nevetni, és lehet sírni. A bajnokoknak minden szabad. Köszönjük szépen a lovasoknak, hölgyeim és uraim, kedves gyerekek! A díjátadó gála első részében nincs más hátra, mint a díjugratás.